Hi, ez a Facebook TV Report. Magyarországra érkeztem 2 hete. Itt fogok fölépni a Fecsába, és itt lesz koncert nekem. Köszönöm, hogy megigazítottad a hajamat. Túl sok, too much hair, you know. Tehát itt lesz egy report, most készít velem, kedves riportasszony, és minden kérdésre válaszolok. Parancsolj! Mikor érkeztél? Voltam 2 hete. Jöttem ide Magyarországra. Milyen volt a úti célod? Itt a koncertem a Fecsába lesz a koncertem, remélem sokan el fognak jönni. És az elmúlt 30 évben hol voltál? Hol voltam? Akkor ki voltunk Stuttgartban, és onnan mentünk ki New Yorkba. Ott készítettünk lemezt, mert én egy zseni voltam, kicsi zseni, és azóta sem vagyok nagyobb. És az igaz, hogy vissza is visszajöttél? Jó, well, kérdésre úgy tudok válaszolni, hogy no. What's up? Jól nézel ki, Hát igen, odafigyelek a hajamra, tudod? Van ez a shampoo, az washing out, avval oldom meg a problémáimat. nem korpás. Nem, egy kicsit sem. Kicsi volt, de már nincs. Ez akkor egy kicsit a szemüvegedet, akkor a szaladat is látod. Jó, megmutatom akkor, ez már nem szabad, tudod, a top secret, de így jó, oda tolok. Szemüveget föl a hajra, így sokkal jobb és kedvesebb. Köszönöm. Alig majdnem megvakultam. Köszönöm. Biztos tegyem, hogy maradjon így. Szeretné ezt közönség, hagyd látszol, hogy ez milyen... Face to face, you know. Így van. Van még esetleg valami kérdés? Úristen, oh my god. Fényérzékeny vagyok, és azért Presser Gábor is volt ilyen. Igen. Yes. Tartod a kapcsolatot a régi zenésztársaiddal? Oh, wow, nem mindenkivel, inkább a Finance Karcsival, Zoránékkal és az Omegából, Cowboy. Együtt voltunk fodrásznál tegnap? Yes, yesterday, igaz? Tegnap ott voltunk ketten, voltunk fodrásznál. Klassz mondta ő is, hogy klassz. Örülök, hogy újra Budapesten vagy, és alig várjuk, hogy a koncertedre... Számot elénekelnék azért. Tessék, hagyj halljuk. Köszönöm. Hagyj halljuk. Régi csibészek. Mindenki együtt. Régi csibészek. Nem. I from memory. Yes. Thank you very much, and I like Facebook. Bye.